előadásokon olyan dolgokat ismerhetünk meg, illetve ismerhetünk magunkra, és olyan dolgokkal lehetünk gazdagabbak, amit a mindennapi életben, akár az utcán, vagy a munkahelyünkön alkalmazhatunk, az emberekkel való kommunikációban, kapcsolatteremtésben, és minden egyes tanítás, amit itt kapunk az előadóktól, ezek közelebb hozzánk azt a lehetőséget, hogy az emberek mellett ne csak elmenjünk az utcán, hanem lássuk meg az embert benne, és tudjunk velük kapcsolatot teremteni. Igazából a mai naptól sokkal többet kaptam, mint amit vártam. Én is voltam már több ilyen vezetőképzőn. Ez nekem igazán sokat jelentett, és én el is döntöttem, hogy én szeretnék továbbiakban is ezeken az előadásokon részt venni, mert igazából teljesen életszerű dolgokat közölnek, teljesen hétköznapi módon és tök jól emészthető formában, és ennek én kifejezetten örülök. Próbálom a pozitív dolgokat leszűrni, mert ez egy olyan társaság, ahol az ember kap egy löketet az élethez, nem csak egy hétre, egy hónapra, hanem egy egész löketet, ami a hétköznapi életben nincs meg az átlag emberekben, ők valahogy el vannak veszve. Ebben a közepben viszont megvan. Pláne még ha az ember hazavisz könyvet, CD-t, hanganyagot, akkor az még tovább tudja benne tartani azt az erőt. Ez egy ilyen belső protein, mint a testépítőknél. Ők ugyebár táplálékként fogyasszák, ezt viszont pedig az elmét táplálja. Szenzációsan éreztem itt magam, köszönöm a lehetőséget. Elsősorban azért, mert nagyon nagyra értékelem a két alapító, a Vészi Gábor és a Varga Róbert személyét, nagy tisztelettel tekintek a munkásságukra, mert maga ez a kezdemény is nagyon szimbolizálja az ő hitelességüket, úgyhogy mindenkit arra biztatok, aki nem volt most itt, hogy tegye meg, hogy csatlakozik ehhez a kezdeményhez és részt vesz a következő alkalommal, mert rengeteget tanulhat belőle, különböző megközelítések, más nézőpontok, amelyek mind-mind segíthetnek abban, hogy igazán jól érezzük magunkat a saját bőrünkben. Mindezt azért mondom, mert nekem is ez a legfőbb célom, úgyhogy szeretettel várlak titeket én is a jövőben, illetve arra biztatlak titeket, hogy csatlakozzatok a benned rejlő vezető következő találkozójára. Az, hogy előadóként mit kap az ember egy színpadon, az mindig utána dől el, hogy hányan jönnek oda kérdezni, és maga a közeg nagyon inspiráló, és ugye nem lehet előre pontosan megmondani, hogy miről fog szólni egy előadás, és mindig rá kell szabni a közönségre, és kíváncsiak, hogy én is meghallgatom, hogy egyáltalán hogyan szólt, mi szólt itt, vagy mi hangzott el. És nyilván nem tudom úgy végigcsinálni ezt a napot, hogy nem vagyok közben résztvevő is, és az, amit a többi előadó előad, és a többi előadó mond, az nyilván hat rám is. És hát a hatékonyságról volt szó. Tehát a hatékonyság, amivel hatni tudunk magunkra és a környezetünkre, az egy nagyon fontos része az életünknek. Ha ez nincsen rendben, akkor döcög az életünk is, döcög minden benne. Úgyhogy az, ami miatt azt gondolom, hogy minél több embernek kéne egy ilyen rendezvényen részt vennie, vagy nem is egyen, hanem rendszeresen, az, hogy mélyre tudjon magában menni, mélyre tudjon magában nézni, és megkapja azokat az inspirációkat, illetve azokat a támpontokat, hogy mozdítani tudjon, ki tudja mozdítani az életét abból a kerékvágásból, ahol most van, és le tudjon szállni egy kötött pályáról, és szabadon tudjon mozogni. Nagyon jól éreztem magam, ismét nem csalódtam ebben a csapatban, a benned rejlő vezetőre mindig olyan emberek jönnek, akik nagyon akarnak tanulni, nagyon vevők az információra, láttam, hogy végig figyeltek, jegyzeteltek, vették a poénokat, öröm velük foglalkozni, öröm tanítani ilyen embereket.